próba hogyan sikerül. Szép Seiler-védés Zsivolszky szabadrugása nyomán. 12. perc az első félidőben 0-0 Ferencvárosi szöglet, a második. Szekeres! Oh! Még nem találták meg a zöldfehérek az ellenszerét a betömörülő MTK védelemnek. Itt a veszélyes helyzet, Vukovic abszolút gólhelyzetet rontott el. Pil védett, de szívesen mondanám a kapus dicséretére, hogy bravúr volt, de inkább Vukovicé volt a bravúr. Turbék küldi be a labdát. Komódit terelték ki a kapu elől, elég rendesen. Zsivolszky pedig már nem érhette el. Albert gyönyörűen ment el Vancsa mellett. Híres hátrál előle, itt a lehetőség. Szép volt a jelenet. Híres Turbé közjáték, Vancsa. Komódi veszi át. Talapa. 11-es. Seiler megfogta a játékos lábát. Sárgát kap, mint utolsó ember, vagy ki tudja milyen ítélettel. A vicc az, hogy nem is lett volna rá szükség, kiment volna a labda enélkül is. Hosszan szöktette magát talapa, megy a kapus. Hát igen, nem lehet vitatni. Horváth Csaba lövi. 1-0 az MTK javára. Váratlan fordulat, álmoskás mérkőzést végig támadta a félidőt a Ferencváros. Két gyors ellentámadásból, két MTK helyzet, aztán egy abszolút gólhelyzet Vukovic előtt. Keller dob. Ucsei Keller. Albert. Vince, újra Albert. És benn van a labda, a játékvezető azonban les, az is volt, igen. Az ismétlésből jól láthatjuk majd. Ott van Ben Vukovic az ötösön, itt a les, igen. Simoné a labda. Itt a gólhelyzet, Vukovic nem a kapura fejeli, mint aki szándékosan. Hát abszolút a kapura kellett volna fejelnie, és akkor alig, hanem megoldhatatlan feladat elé állítja Pilt. Hámori, Turbé, Báncsará pattint gólhelyzetben, Jován mehet vele. Albert. Lipcsei. Vukovicsal. Gólhelyzet, Pil. Telek. Keller. Keller Balognak. Íveli. Végül Turbék, Balog, ügyesen gól, Lipcsei. Egy kicsit az MTK védők is tétováztak, keresték a labdát, és ez a mozdulat az, ami teljesen tiszta labdához juttatja Lipcseit. 1-1. 9 perc van hátra a rendes játékidőben. Lipcsei küldi be. Keller. Nagyon veszedelmesen kanyarodott a labda, de egyszer s mind ez segített Pilnek is, mert kikanyarodott a kapufa mellett. Innen jobban fogjuk látni.